Ez az üzemcsarnok a Paks 2 beruházás szükségleteinek kiszolgálására jött létre, de középtávon és hosszú távon Paks város gazdaságfejlesztési programjához is hozzájárul. Egy új 1600 négyzetméteres ipari csarnokot avattak a hatos út mellett Pakson. Az ipari parkban ez az első Paks 2-höz kapcsolódó új létesítmény, melynek sorát folytatják a jövőben. Az avató ünnepségen elhangzott, 5 éve kezdték el az úgynevezett kerítésen kívüli fejlesztéseket a városban és a térségben. Erőműépítésének ugye két zsebe van a kerítésen belüli, meg a kerítésen kívüli forrás, csak ezt a kerítésen kívüli a Non-Profit Kft-n keresztül finanszírozunk, a kerítésen belül pedig Paks 2-n keresztül. Az atomerőmű építéshez közvetlenül kapcsolódó vállalkozásoknak kívánnak jelenleg az új ipari csarnokban helyet biztosítani, de közép- és hosszú távú integrált tervek is vannak. Az ipari park fejlesztése a munkahelyteremtés motorja lesz a térségben. A térségfejlesztési program keretében megvalósuló beruházások a megye életében is jelentős szerepet töltenek be, hangsúlyozta Horváth Kálmán. A kerítésen kívüli fejlesztéseknek is hihetetlen nagy szerepe van, hiszen úthálózat vagy infrastruktúra nélkül egy hasonló nagyságrendű beruházást nem lehet végrehajtani. A mintegy 900 millió forintos ipari beruházás 1000 négyzetméteres csarnoka közel 10 tonnás daruval rendelkezik, és 400 négyzetméteren irodákat tartalmaz. A kiemelt gazdasági övezet létrehozása folytatódik. A jövőben további csarnokok, irodák, szállások, egészségközpont épülnek itt.